Jó napot kívánok, szervusztok! Ma ülés volt a parlamentben, ahol Orbán Viktor elmondta, hogy milyen új intézkedéseket hoznak a koronavírus járvány ellenében. Üzletek csak 3-ig maradhatnak nyitva, személyforgalom elől lezárják a határokat, és hát még sok egyebet. Én azt gondolom, hogy ez végtére rendben van, de az már nagyon nincsen rendben, hogy ez a kormány egyik napra a másikra változtatja a véleményét ebben a fontos ügyben. Péntek reggel azt mondták, hogy az iskolák nyitva maradnak, péntek este azt mondták, hogy minden iskolát be kell zárni. Vasárnap este azt mondták, hogy amit az orvosi kamara mond, az butaság és politikai indítatású zavarkeltés, ma 11-kor pedig azt mondják, hogy azt kell csinálni, amit az orvosi kamara mond. Azt gondolom, hogy ez a fajta hozzáállás elképesztő módon rongálja a kormány hitelességét, de ami a még nagyobb probléma, hogy veszélyezteti az állampolgároknak a biztonságát és hát végső soron az életét. Mivel független képviselő vagyok, a mai napon nem jutottam szóhoz, hogyha szót kaptam volna, akkor elmondtam volna, hogy az igen szolidaritás azt követeli, hogy a rendkívüli helyzetre figyelembe véve a családi pótlékot 37.500 forintra emeljük meg a járvány végeztéig, illetve mivel a nyugdíjasok és az időskorúak a legveszélyeztetettebb korosztály, a nyugdíjakat is egészítsük ki 37.500 forinttal egészen addig, amíg a vészhelyzet tart. A következő 2 hétben fog eldőlni, hogy Magyarország hogyan vészeli a járványt. Ezért is nagyon fontos, hogy aki csak tud, maradjon otthon, figyeljünk idős rokonainkra, és a higiéniás szabályokat mindenféleképpen tartsuk be. Én azt gondolom, hogy Magyarország tudatos, oda fogunk figyelni egymásra, és sikerülni fog a járványt a legalacsonyabb szinten tartani. Sziasztok, vigyázzatok egymásra!